a kerek égvilág mindenségében. Magamért még egyszer az Isten áldjon meg, írjak nektek szépeket. Isten áldja meg az én magyarságom, az én sajátom, éveket, az enyémieket, mert ez az én magyarságom, ami senki másé nem lehet, ez az enyém, ez az én gazdagságom, másnak vállaira szállnia nem mehet. Ez az én malmaimra hajtja a vizet, ami senkinek nem kell, szárnyaim alá hajtja a szelet, és úgy repülök velük a magasságokban, szárnyakat növelt ifjúságomban, és csak mehet. Oda, ahová ő akar, és ha senkinek nem is kell a barátsága, akkor is velem van a kikelet. A napnak felkelte, a napnak lemente. Ó, bárha észre tudnátok venni e szépeket. De mit is mondhat egy ember egy embernek, ha nincs füle a hallásra, ha nincs meg-e vallása? Hogyan is értheti, hogyan is láthatná, ha nincs meg a látása? Ez az emberiség nagy butasága. Mert jó helyeken járt egyszer, amit régen elfelejtett, és ha hall is róla ma, azt mondja hazugság, és ha már utána lehajlott a családfájág, amelyre rátaposott, igaz, hogy egy butaság. Ébredésre van szüksége, mély álmokban szundikál az egész nyájaink serege, és nem tudja, mert nem tudhatja, az elvarázsolt szigeteinél az egységeik egysége. De csak nem tudja, és nem is ismeri fel önmagát, hogy kicsoda ő, kezdetsége és végsége, valóságaiba vált feledtsége, elavult készsége, erőtlené vált az elhitt erőssége. És már azt gondoltam, hogy befejeztem ezt az évet, de mégis dobok még egy ívet. Boldog karácsonyi és újévi ünnepeket, mindnyájan álmodjatok sok szépeket, és legyen úgy, ahogy ti akarjátok, mert másképpen testvéreim itt nem is lehet. De én csak arra kérlek, hogy soha többé ne dobjatok egymásra elhidegültséget. Annál inkább egyesüljetek, mert mindegy családhoz tartoztok kivétel nélkül. És akkor az emberiségnek ellenségei leválik rólunk a földünkön kívül. Az, ami még ismeretlen számunkra, de most még velünk hancúrozik, pározik, és elég sok bajt okoz nekünk. De mi az igazi elvünk? Velük meg nem pározik. Egy más világba tartozik. Az, ami leigáz, ez a lámpaláz, na te ne magyarázz, azt mondja neked, mert te magyar vagy, és ezért őt kiveri a frász. Ez a nép, ez az Isten adta nép, ez az eredeti, és ez a kezdetkép, és a végkép, amit csak magyarul lehet megmagyarázni, és senki más nem értheti egyébként. Ez az eredeti, amely fenntartja a földet. Nélküle másképpen mindenünk elveszett, és az, aki ezt nem érti meg, az egyet bukfencezett. Mondhatom, hogy elveszett, mert ez a nép, az Isten adta nép, az eredeti végkép. Nem lehet másképp. Ez az egy, az egyetlen egy, az, ami az egy, és hangzik hasonló kép. Aki felemás képé lett teremtetett, ó, soha ne dob feléje idegen ellenzetet, mert magadat bántod meg, akinek magjából származol, és tégedet elvetett, és éltetett, mind a mai napokig, ahogy soraimat élvezheted, ami veled lett, de nem nélküled, ha tudod vagy nem tudod, vagy megérzed az őseink felett, aki bennünket az űrben lebegtetett, végtelen idők óta mindig is létezett. Lelkünknek szikráé a tüzéből éledett,
a kikelet, a feljövetés a lebenen, a nyomás és a húzás mágneses terében, a kerekék világban. Minden